Jó étvágyat! Jó étvágyat! Kedves egészségetekre! De húzta. Ezt a 400-et. Mit érzel? Még nem kapott el a rángógört. Az is jó. Nem rossz. Az egy kis kenyeret, azt nyilván. Ez az állapotát hidebek szokta, hogy nyúlik. Igen. Egy kis csontkenyeret kevertem hozzá. Állományjavítóként. Meg lehet tenni. Köszönjük szépen. Ennyi?